A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei főügyészség vádirata szerint a vádlottak egymással baráti kapcsolatban álltak. 2013. augusztus 24-én egy belvárosi lakásban együtt készültek egy nyíregyházi rendezvényre. Oda készült az akkor 14 éves sértett is barátnőjével, akik meghívást kaptak a belvárosi lakásba, hogy közösen induljanak szórakozni a vádlottakkal. A sértett barátnője lemondta a találkozót, így a 14 éves lány egyedül érkezett a lakásba, ezután a fiatalok italozni kezdtek. Az, hogy ugye a sértett, magatehetetlen állapotba került ittassága miatt, ez a vádlottak által jól észlelt, és kb. Közel két órán keresztül egymás mellett, egymás látva, illetve egymást vágyva valósították meg a szexuális erőszakot a sértettel. Ez természetesen egymás tevékenységéről tudva közös megvalósítást jelent. Hasonló a helyzet a gyermekpornográfia esetében is, hiszen cselekményük közben látva egymást készítettek felvételeket, fényképeket, illetve videófelvételeket, majd azt ugye megosztották, akkor megmutatták még más városbeli fiatal embereknek is. Később ugye tárgyalták is egymással az internetes rendszeren, hogy hogyan, kitől mehetett ki, a többi kívülállók felé mutogattak egymásra. A tanács elnöke hozzátette, a sértett édesanyja az eset estéjén dolgozott. Nem tudott arról, hogy 14 éves lánya a belvárosi lakásba megy fel a vádlottakhoz. Lányát többször próbálta utolérni telefonon, sikertelenül. Az akaratnyilvánításra képtelen sértett és családja több nappal az eset után tudta meg, hogy mi történt pontosan. Ezután tettek feljelentést. Azokat a vádlottakat, akik 16. életévüket nem töltötték még be 2013. augusztusában, 3 év, míg az eset napján már 16 éven felüli vádlottakat 4 év szabadságvesztésre ítélték első fokon. Elsőrendű fiatal vádlott bűnös társtettesként elkövetett szexuális erőszak büntetében, DTK 197. paragrafus első bekezdés B pont második fordulat, harmadik bekezdés A C pont negyedik bekezdés B pont, társtettesként elkövetett gyermekpornográfia büntetében, BTK 204-1 B pont első fordulat. Ezért a törvényszék halmazatig büntetésül 4 év szabadságvesztésre ítéli. A szabadságvesztés végrehajtási fokozata fiatalkorúak börtöne. 4 enyhítésért, az 5. rendű vádlott esetében pedig felmentésért fellebbeznek.